Már itt van velünk a vonalban Sipos József, református lelkipásztor, a Kegyes Alapítvány elnöke. Köszöntjük műsorunkban. Köszöntöm szeretettel a hallgatókat! A Kegyes Alapítványnak a tevékenységéről rég beszélgettünk az étterben, és látjuk, hogy nagyon sok minden zajlik, a gyűjtés folyamatos. A Segítő Összefogás Alapítványnak a kapcsolatáról többször olvastunk már. Mit kell tudnánk a baráti kapcsolatnak a gyümölcseiről, hogyan kapcsolódik össze az alapítvány a segítőszolgálat munkájával? Ez egy valódi baráti kapcsolat, egy személyes, nagyon régi kapcsolat Csernyi Erzsébettel, aki jelenleg Fehérgyarmaton ezt az alapítványt, ezt a jótékonysági közhasznú alapítványt vezeti. És valamikor még a kriszes időkből, tényleg a legrégebbi kriszes időkből, amikor elindult a krisz, és Erzsike különböző kirándulásokat szervezett a kriszben. Magyarországi honismereti kirándulások voltak ezek, és aztán olyan is volt, hogy ő akkor Gyöngyös központtal elhozta ide a magyarországi testvéreket, és volt egy kirándulás, amit itt szerveztünk közösen a Krisszel. Tehát több évig voltak ezek a pályázati támogatású kirándulások, és aztán hosszabb időre megszakadt így a kapcsolatunk, de az Erzsike élete úgy alakult, hogy Gyöngyösről végül újra ide került Fehérgyarmat térségébe, ő milotai lány, tehát itt a határhoz közel növekedett, élt, innen került fel aztán ugye az ország belsejébe, de visszajött, és Isten arra vezette őt, hogy egy alapítványt hozzon létre, ami aztán közhasznú alapítvány is lett, és így belekezdhettünk különböző projektekbe. A legnagyobb ilyen közös projekt először egy svájci kamionnak a befogadása volt, ami aztán itt Kárpátalján több kórházba, annak a tartalma több kórházba elkerült. Ez egy nagyon-nagyon bonyolult dolog volt, mert nem uniós ország adományát fogadtuk be, és karácsonytáján volt ez az egész, szóval Erzsike nélkül ez nem is ment volna, mint ahogy nagyon sok más sem, mert azért mi ugye itt működünk, viszont a GLS futárnak valahol meg kell érkeznie, a postát át kell venni, és raktárok is kellettek, szóval nagyon-nagyon sok mindenben segítettél nekem. Olyan szinten folyamatos ez az együttműködés, hogyha jól látok, akkor pont a tegnapi napon is sikerült egy adományt átvenni itt a szomszédos településen. Igen, tehát minden héten ez így sokkal egyszerűbb, mint kamionnyi mennyiségű adománnyal neki menni a határnak. Gyakorlatilag ugye ezek az adományok megérkeznek a magyarországi raktárba, és onnan kicsi tételekben tehát tudom hozni én a határon személyesen át Kárpátaljára, és hát innen meg a mi raktárunkból kerül tovább a kórházba, mert nekünk az elvünk, hogy egyszerre sokat nem hagyunk ott sehol, hanem mindig annyit, amennyi szükséges. Ugye az egész Kegyesnek ez az elve, így működünk évek óta, kórházban mindig annyi adományt viszünk be, amennyit elfogyasztunk. Beszéljünk kicsit az adománygyűjtési hálózatról. Én magam is 2 nappal ezelőtt Magyarországról kaptam egy nagyobb csomagot, amit el kellett jutatnom az alapítványnak az irodájába, és azt látjuk, hogy nagyon sok felől, nagyon sokan, akár Magyarország szinte minden sarkából gyűjtenek és gondolnak a kárpátaljai Kegyes Alapítvány által támogatott munkára. Hogyan indul a hálózat, és hova kerül ez a rengeteg segély? Hát igazából, mint mondtam, Magyarországon is van raktárunk, és Kárpátalján is, hát Kárpátalján Tiszakeresztúrba kerül igazából, és innen a munkatársaim mindig a szükséges dolgokat viszik tovább, illetve vannak ilyen segélyakcióink, ilyen úgynevezett Kegyes SOS programunk, és így nem csak azokat az elfelejtett gyerekeket tudjuk segíteni, akik a kórházban vannak, hanem gyakorlatilag más szegény sorsú gyerekeket is, vagy vannak néha olyan adományok, amelyeket a kórházban nem lehet, nem elküldik, és nem valami más helyet kell neki találni. Viszont nagyon figyelünk arra, hogy csak azokat a
dolgokat fogadjuk be, vagy kérjük, amire szükségünk van, és hála Istennek, hogy az az adakozói kör, aki bennünket körbevesz, ezt veszi ezt a jelzést, és nagyon-nagyon tudatosan, nagyon jól csinálják, hadd mondjam így, mert tényleg olyan dolgokat tesznek be a dobozba, amiket kérünk. És így lehet, hogy kevesebb van adományból, mármint hogy mennyiségre, vagy nincsen, nem tudom én, kamionnyi mennyiségű ruhánk, de mindenből, fürdetőből, pelenkából és mindenből van annyi, amennyi szükséges, és hát ugye raktározunk, mert hadd mondjam el, hogy a 2019-es nagy kamionnyi mennyiségű gyűjtés volt az, ami aztán a koronavírus alatt, meg amikor nem volt mozgás, és anyagilag is az embereknek nehéz volt, aztán ott nem voltak gyűjtések, és abból húztuk ki mondjuk úgy az idáig az időszakot. És hát az igazság, hogy nincsen vészhelyzet, viszont mi mindig így működünk, hogy tároljuk, és akkor ezek nem romlandó dolgok, a romlandót azt mindig speciálisan igyekszünk kérni, de tároljuk, és úgy odaadjuk a kórházba az elfelejtett gyerekeknek. Mire van szükség, és mik intézetek kapják ezt meg? Igazából most az elmúlt időben a Munkácsi Gyermekkórház, ahol elfelejtett gyerekek voltak, és még a Szolyvai gyermekotthonba is sikerült vinni, de ez mindig leülünk a csapattal, és vannak, hogy új területekre evezünk. Hál' Istennek, hogy tényleg van mihez nyúlni ezeknek az adakozásoknak köszönhetően, és nincs az a gond, hogy nem üres kézzel kell, hogy menjünk bárhova is. Beszéltünk arról, hogy egy új film jelent meg, amely valamilyen formában dokumentálja a tevékenységeteket. Igen, nemrég volt egy dokumentumfilm, egy nagyon régi, szintén egy baráti szálnak köszönhetően, a Sipos Betti. Ő a kezdet-kezdetétől követi a Kegyest, egyébként benne is van az első nagy filmben, az ML Café-nak MLC Café-nak a filmjében, és hát ő egy riporter, aki nagy vágya volt, hogy készítsen erről a témáról filmet, és megadatott neki, hogy el tudott jönni, és a Kontrollnak a csapatával elkészíthette ezt a dokumentumfilmet, de hát ez nem csak a Kegyesről szólt, hanem úgymond a egyéb gyülekezeti diakóniai szolgálatokról is. Ez egy szerintem jó sikerült film. Egyrészt a jelenlegi kárpátaljai helyzetet is bemutatja, túl azon, hogy elfelejtett gyerekek is vannak Kárpátalján, és hát igen, azt hiszem, hogy jól sikerült. Nagyon sokat beszélgettünk az adományokról. Mi a helyzet az önkéntességgel, vagy az önkéntesekkel? Van-e szükség arra, hogy esetleg akár fiatalok, akár idősebbek csatlakozzanak, és segítsék e formában a Kegyes munkáját önkéntes munkával? Önkénteseket szoktunk fogadni. Igaz, hogy ez kicsit bonyolult azért nálunk, hogy mi bent lehetünk a kórházban, ez egy hosszú út volt bizalmat kiépíteni, és csak úgy, hogy rendszeresen önkéntesek bejöhessenek, ezt nem tudja a kórház sem befogadni, de mi nekünk ugye szerződésünk van a kórházzal, és a saját ismert csapatunk az belátogathat oda, de viszont nem zárkózunk el, hogy egy-egy alkalommal, ha valaki nagyon rászánja magát, az be tudjon jönni, bár egyébként nem egyszerű, tehát néha olyan esetek vannak, ami nagyon megviseli azokat, akik bejönnek. Meg valaki szokta mondani, hogy ő inkább így távolról nézi, mert nem bírná ki, amikor bent van. És hát az legutóbbi eset, ez a kis Vászka nevű fiúnak az esete, ő nagyon-nagyon, hát hogy mondjam, megviselt még minket is. Úgyhogy nem egyszerű ez így azért. Hol vannak a szolgálati területek, még kórházakkal vagytok együttműködésben?
Jelenleg a Munkácsi Kórház az, viszont próbálunk kiépíteni még más kórházakat is Kárpátalján. Most én így nem szeretnék mondani, mert ez még kiépülőben van, de távolabbi területekre is nyitottak vagyunk az intézmények felé. A Vilsányi intézménybe látogattunk el, nyár folyamán 2 gyerekeket oda vittek át, oda helyeztek át, és mentünk utánuk, úgymond. Ez a szál, ez nyitva van, és oda is szeretnénk még látogatni az ősz folyamán. Szóljva, a Nagydobronyi gyermekotthonba is szeretnénk valamikor menni. Úgyhogy vannak ilyen terveink, hogy nem csak a kórházak, hanem egyéb más intézmények, ahol gyerekek árva, vagy félárva, vagy gondozott gyerekek vannak, meglátogatni őket, vagy valamilyen programot oda kitalálni. Köszönjük, hogy elfogadta a felkérésüket, sok erőt és áldást kívánunk a munkátokra, életetekre. Mi is köszönjük a figyelmet. Sipos József református lelkipásztorral, a Kegyes Alapítvány elnökével beszélgettünk.